Röviden szeretném összefoglalni, hogyan állnak a fontosabb forintkeresztek, milyen mozgások várhatóak. Éppen a csárton az euró HUF látható, itt január 26-án 3.12.50 a jegyzés. Ami technikailag fontos, hogy a 200 napos mozgóátlag megtámasztja ezt a keresztet általában augusztus óta egészen pontosan, úgyhogy támasznál tartózkodik jelenleg az euró forint. Volt egy gyengébb árfolyamunk itt január közepén, amikor a 318-as ellenállásnál járt az euró HUF jegyzés. Viszont mivel az euró igazából nem hajlandó gyengülni, túlzottan nagy mozgásokat sem produkál, ezért álmoskás az euró HUF csártya is. Egy 3%-os sávon belül képzelhető el az, hogy az elkövetkezendő héten ezen a sávon belül maradhat az euró HUF jegyzés. Gyorsan kapcsoljunk át a dollár-forintra is, hiszen azért ez is egy viszonylag aktív pára, főleg a dollár miatt. Itt is sávokról érdemes beszélgetni, szintén egy 3%-os sávot láthatunk, a 2,94 és a 2,86-os jegyzés. Sáv alsó egyharmadánál járunk, és itt a fő mozgató tényező a dollár árfolyama, ami a Fed kamatvárakozások miatt igazából nem tudott erősödni, hiszen egyre kisebb a piacok várakozása a Fed kamatemeléssel szemben. Ezzel együtt szintén ezen a sávon belül maradhat. Hogyha fontosabb makroadatokra rápillantunk, amire azért mindenképp érdemes, hogyha valaki időzíteni szeretne hazautalást vagy vásárlást a tengeren túlról. Január 29-én amerikai GDP adat az, ami megmozgathatja a piacot, és január 27-én pedig a Fed kamatdöntő ülése, és az arról érkező sajtótájékoztató. És akkor végezetül a legérdekesebb forintkereszt, amiben legalább volt mozgás az elmúlt hetekben, az a fonttal szembeni árfolyam, ami 443-ról lejött egészen a 410-es szintek alá 2 hét alatt. Úgyhogy itt egy komoly forint erősödést láthatunk a fonttal szemben. Ennek oka az, hogy az angol font rendkívül gyengén szerepel, és technikailag pedig azt lehet látni, hogy a 200 napos mozgó alatt vagyunk, innen inkább arra számítanék, hogy a forint megáll egy picit, ráadásul ugye 2015 áprilisi aljaknál vagyunk, ugye ez egy viszonylag erős forint árfolyam a fonttal szemben. Jövő héten ismét jelentkezem.